Fentről nyújts be a rácson körül. Jaj, nem tudják, hogy mi az, nem látják. Mami, szia, mami! Hello! Szia, hova mész? Gyere ide! Ákos, gyere ide! Ákos! Gyere gyorsan! Gyorsan! Itt a mamus! Gyere már! Itt van, Ákos! Fogd már meg! Hát mit van neked? Tessék? Mitek van? Hozd te mindenit! De itt is van még. Picike viszi azt a nagy Buda.